Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket. Az üdvösség híre nekünk szól. Csak nem te vagy a messiás. Halucinogén édességei szállításra készen állnak. Szeretett testvéreim, mit mondjak? LSD. Jézus Krisztus egy zacskó heroint adott nekem. Jézus Krisztus, Jézus Krisztus, Jézus Krisztus. Az utolsó vacsorán Jézus kezébe vette a bongot, hálát adott, megtömte, tanítványainak adta, és így szólt. Megtömte. Jézus Krisztus. Jézus barátommal voltunk Hollandiában, a könnyű dolgok otthonában.